Szevasztok, Szilton vagyok a Lootmastersztól, pedig itt ismételten a Cards. Némi újdonság implementálódott a játékba, mégpedig van egy community event, egy community challenge. A normandiai partraszállás évfordulóját ünnepeljük éppen úgy nagyjából, ezért van egy ilyen 10 napos megemlékezési event, amit teljesíteni kell, mint azt lehet látni, már az első 3 napot teljesítettem, most a 4. napon vagyunk, amikor is a napi feladatom az, hogy játsszak ki amerikai gyalogságokat, vagy a Seaborne Invasion parancsot játsszam ki. Azt mondja, at the age hour, the time of the invasion, US infantry led the charge on the Omaha and Utah Beach. Tehát minden nap ilyen egy-két mondatos kis vackot vágnak hozzánk, de lényeg ami lényeg, hogy amerikai gyalogsági egységeket, vagy ezt a parancsot kell kijátszani. Mindezeken túl természetesen itt vannak még a rendszeres kártyaküldik, tehát hogy játszunk ki 20 parancsot, 15 egységet, ami 5 vagy több kreditbe kerül, illetve játszok ki 15 blitzes egységet, hát ez egyelőre még így nagyon az alapok alapján van. Hát mivel gyalogságot kell játszani, nézzük csak meg, hogy amerikai gyalogságot kell játszani még hozzá. Nézzük, hogy itt ebben a deckben mi van, mi nincs. Hát ezek itt mind britek, ez nem érint. Ajajajajajaj. Hol van még amerikai? Itt ebbe a chip deckbe biztos, hogy van amerikai gyalogság. Van gyalogság. Ez is. Még gyalogság. Jó, próbálkozzunk akkor ezzel a dekkel. Lévén ebben aztán amerikai gyalogságból van bőven. Akármi is fog történni, van 10 pár kreditünk, úgyhogy ha győzünk, ha nem győzünk, egy paklit mindenképpen nyitunk. Igen, így korán reggel kicsit nehezebb megy a... Aha, mégiscsak jó van. Matchmaking itt Európában. De ahogy elnézem, ő is pont a küldetést csinálja. Jó. Frontline. Mivel úgyis valószínűleg remélem, hogy az enyém lesz a frontline, így nincs rá nagyon szükség. Hogy mi? Swordfish Bomber. Na igen, egy korai bombázó elég komoly fegyvertény.
Főleg úgy, hogy rohadtul nincsen semmi, amivel lebírnám szedni. Nagyon-nagyon kellemetlen. Ez így nem lesz jó. Ez így rohadtul nem lesz jó, valamit ki kell találni. Az egyetlen adekvatív lépés. Na, ez így most akkor igazán kellemetlen. Jó, hát akkor innen köszönjük meg szépen a játékot. GG. Innentől nincs értelme tovább szenvedni. Nincsen semmi baj, a lényeg az, hogy játszottunk ki amerikai gyalogságot. Üsse-kavics megpróbáljuk még egyszer. Csak annyi, hogy meglegyen a napi egy győzelmünk. Rangot veszteni amúgy se bírunk, most értünk fel ugyebár hadnagy rangra. Talán ezúttal nem kapok el egy ilyen összeszedett szerencsést.
méghozzá egy oroszat kaptunk el. No. Jó, ezek így jól néznek ki. Egy kredit 2-2-es. Ő valószínűleg elkezdi most spamelni a tauntokat. Mi ez? Egy Zhukov? Ilyet se láttam még. Random Soviet Infantry from your deck. Cost 3 lesz this turn. Pff. Na, hadd lássuk, mit lépsz erre az ejtőernyősökre. Ezek az ejtőernyősök alapjáraton nagyon priority targetok. Problémában abban van, hogy most már kell, hogy kitegyen valamit, mert a következő körben elkezdi burnölni a kártyáit. Ennyi vagy? Ambush unit. Nem jó, ha ezt most kijátszom, akkor következő körre nem lesz mit játszanom, úgyhogy inkább betámadok a fővárosának, és kijátszom eztet, így. Ez a szar még mindig újra gyógyul, igen. Hogy te ezt így? Jól van. Ez egy kicsit még azért sok lenne most így kijátszani. Azzal 5 damage-et bírok bevinni. Most egyelőre jobban állunk, mint az előző körben. Katyisa.
Igen. Jó, bombázó. Kitűnő. 5. Adok nekik plusz 1, plusz 2-t. De egyelőre azt még nem csinálnám, hanem egyelőre az lesz, hogy ezeket innen eltakarítsuk a retekbe. Mit csinálsz? Deal 2 damage. Igen, ezt kinyírítem mindenkit így. Ez a problém ezekkel szarokkal. Ellenben muszáj valamit belevinnem. És gárdos. A rossz se begye meg a gárdjait. Ez 2-4-es, de így is úgy is halódik. Előre viszem, lesz 9-10-es. When damaged. Ha túléli, akkor ezzel fel tudom gyógyítani. Na, meglátjuk. Na jó, te is mi a szar vagy már tényleg. Thank you.
hogy szakadná meg. Vajon bombázó? Az anyát keserű. Pont azt. Tizenegy-kilenc, akkor ezt elbírom temetni. Full repair. Érdekes egyelőre. Mit tudnék kijátszani? Mi az? Jó. Na most a probléma ott van. Ezt valahogy el kellene tüntetni, de nincs rá módom. Hát úgy hiszem, hogy én akkor itt ezt most beszoptam. Mert ezzel akármit csinálok, ez főgyógyul és ambusos. Mindegy, belevisszük, ami van, azt kész. Kipakolunk meg ilyeneket.
Megköszönjük a játékot, az kész. Na, de legalább kijátszottunk egy csomó ordert. Úgyhogy gond egy szál se nincsen. Nézzük, mit tudunk bontani. És recencsük. Azt mondja német, standard, standard, limited. Spirit of Rome. Azt mondja friendly, infantry, plusz egy for every defense your HQ has over enemy HQ. Há jó. Ezt az olasz mechanikákat rohadtul nem értem. A rush production and you deploy a unit this turn. Deal 1 damage to it and gain 1 credit. Hogy mi? Úristen! Snake manőver nagyon sokadik. Barrage. Choose 1. Enemy units have minus 2 attack this turn or plus 4 damage to a ground unit. Á, jó, ez is ok is. Fully repair friendly unit. Jó, ok is. Hát ezzel a kettően, jó, hát mondjuk el használom már régebb óta, de ez mondjuk úgy egy érdekes lehet. Tehát ez a Hearthstone-ban a druid mechanika, choose van, tehát hogy vagy mínusz kettő támadás az összes ellenfélnek erre a körre, vagy osztunk 4 damage-et valakinek a földön. Jól van, okés, fiúk, lányok és egyéb váltó nemű loot masters követők. Még gyorsban megnézzük, hogy mik vannak itt ezek az újak. És természetesen átlapozok rajta, mert miért ne. Hol lesz a ménkű? Itt van. A Ruszkinál 4 kredites volt, ha jól emlékszek. Igen. És az olaszban pedig nem lesz nehéz megtalálni. Jó. Oké, és hát akkor ez most egy ilyen kör volt. Fiúk, lányok és egyéb váltó nemű lootmasters követők. Győznünk nem sikerült, ellenben a napi küldetést azt sikeresen vettük. Hogy mikor kapok én ebből valami rewardot, tehát a véve egy reward mikor fog megjönni, azt még nem tudom, de amint összejön majd megint egy kicsit nagyobb mennyiségű gold, akkor majd ismételten játszunk és bontogassuk immáron az Allegiance paklikat, vagyis csomagokat, és azokból építjük a paklikat. Oké, és rendben, én akkor ennyi voltam ezzel mára. Ti legyetek jók, vigyázzatok egymásra, vigyázzatok mindenkire, és legfőképpen vigyázzatok magatokra. És találkozunk a következő videókban is. Na, szevasztok!